Hello, Tibor vagyok, a Negora Bundzset zenekartól, és az Impact csatornát nézitek. Sziasztok! Mai vendégünk Tibor a Negora Bundzsetből. Szia, köszöntünk újra Dublinban. Fárasztó lehetett ez a buli, ugyanis 2 koncertet énekeltél végig. Mondjuk úgy, igen, eléggé fárasztó, viszont jó buli volt. Picit hosszú ez a turné is. 2,5 hónap után már picit kezd fárasztó lenni minden egyes buli. Mondjuk az, hogy 2 koncertünk volt egymás után, ez mindenképpen zavar, megszoktuk. A tagságban, mint láttuk, elég jelentős átfedések voltak, tehát egy 75% Negora Bundzset játszotta az első koncertet, de ennek ellenére a hangulat teljesen más a 2 zenekar koncertjén. Neked személy szerint milyen érzésed van? Különböző dolgokat érsz meg a színpadon az egyes zenekaraidban? Igen, teljesen különbözik a két dolog. A grindcore ez egy doom, depresszív zene. Az én saját bandám, amit 91 óta csinálok és próbálok vinni, húzni magam után. A Negora Bundzset ez egy teljesen más filozófia, teljesen egy másik film. És különböző élmény. Negorát játszani, Negora dalokat játszani, vagy grindcore játszani. Mindkettőt szeretem, de nincs elveszteni, szeretem a másikat, de viszont különbözik. Mint tudjuk, ez a turné a Tao című új albumnak a promóciós turnéja. Milyen a lemezfogadtatása eddig? Mit éreztek? Eddig nagyon jó, mutatjuk úgy. Elég sok lemezkritikát kaptunk, nagy részük ultra pozitív, vagy legalább pozitív. Koncertek egyelőre jól mennek, az emberek élvezik, egyes dalokat, más dalokat, mikor első hallásra hallják, picit megijednek, ilyen picit. Van pár dal az új lemezen, amely picit eltérő az eddigi Negora Bundzsettől. De alapjában véve nagyon kés a dolog, jól fogadják lemezt, az új lemezt az emberek. Meg fogjuk látni 10 év múlva, mi lesz a reakció. És mi a helyzet a grindcore-dal? Mert érdekes dolgot találtam az interneten, hogy a legutóbbi lemez, a Wrong Road már készen volt 2011-ben, de csak tavaly jelent meg? Igen, 2010-ben végül is. Picit nehézkes a grindcore zenekar élete. Kisvárosban lakunk, Aradon, 25 éves a zenekar, mint egy ilyen kultusz zenekar, de annyira soha nem volt tudtak lenni a zenekar. Nehéz embereket találni, akik vigyék előre a zenekar. 2010-ben megírtam a lemezt, felvettem, 2010 végén már ki lehetett volna adni, de úgy szerettem volna, a dalokat én írtam, a szövegeket, a stúdiónkban az összes én csináltam végül is. Úgy akartam kiadni a lemezt, hogy legyen egy ilyen kooperatív produkció, szóval valaki keverje, mások vegye fel a lemezt. És ezért húzódott el 4 évet ez a dolog. Nehéz volt embereket, kollégákat találni. Említetted, hogy gyakorlatilag te vagy a kreatív agytröszt a grindcore-ban. A Negora Bundzsetben pedig, mint tudjuk, Negro, és itt van egy kis párhuzam, te is ugyanúgy egyedüli alapítótag vagy a grindcore-ban, mint ahogy ő a Negora Bundzsetben. Hogy zajlik a kreatív folyamat a Negorában? Tehát részt vesztek azért az alkotásban? Vegyük úgy, hogy az egész alapötlet, koncepció a Negrué. Szóval ő írja a szövegeket, neki megvan a téma,
ez a lemez arról kell szóljon, így kéne szóljanak a dalok. Most nekünk az a szerencsénk, hogy ő végül is dobos, szóval mindenki csinálja a sajátját. És próbálunk úgy zenét írni külön-külön, aztán összedobjuk az ötleteket, hogy végül is mindenkinek tetszen és megfeleljen a dolog. Persze elsősorban Negrunak, mert az ő zenekara. Tagcserék akadtak mindkét zenekar életében, elég sok. A Negura Buncsetnél 2013-ban gyakorlatilag Negrun kívül kicserélődött az egész tagság. Azt nyilatkozta Negru egy interjúban, hogy nem volt ez annyira új, mivel hogy ismerte az új tagokat már korábbról. Te honnan ismerted őt? Mi kb. 25 év ezelőtt ismerkedtünk meg. Ő egy másik zenekarban volt dobos, haverok voltunk, és úgy megmaradt a barátság hosszú távon, mondjuk úgy. Sőt, az első években volt egy csomó közös koncertünk. Szóval 25 éve ismerem a Negrut. Tagcserék. Negura Buncset esetében az van, hogy ez a zenekar 15 éve egyfolytában turnézik. Hát van olyan kb. 100 koncert évente, nem 100, akkor 80, de például idén lesz 140 koncertünk. Tehát nem egyszerű olyan embereket találni, akik ténylegesen szívvel, lélekkel viszik előre valamit. Sokan azért csinálják, hogy próbálják megélni a zenét, és hogyha így állsz hozzá a dologhoz, akkor nem is. Még az van, hogy most már mindenki 30 éves múlt, és mindenkinek van családja, nagy részt család, rendes munkahely. Hogyha 3 hónapot, 4 hónapot turnézol egy évben, akkor nem tudsz egy normális, jól fizetett munkahelyet kapni. Szerintem ezért innen jöttek a tagcserék. Hosszú távon megúgy az ember turni. Vagy legalábbis én ezt hallottam a volt negurásoktól. Én még nem unom. 25 éve még erről álmodoztam, most megvan, ezt csinálom, most nekem okés. Örülök neki, hogy így van. Említettük már, hogy mind a két zenekar a 90-es évek eleje közepetáján alakult. Mi volt a helyzet akkoriban Romániában a metal szintéren? Nagyon szép évek voltak azok, 90-es évek. Nem jártak hozzánk külföldi zenekarok, eléggé ritkák voltak a koncertek, fesztiválok, és akármilyen rockbuli, metalbuli tele volt emberekkel, 100 ember, akármilyen hely akár. Aztán megváltozott a helyzet, elkezdtek jönni hozzánk is a külföldi zenekarok, a metal zene már nem annyira trendy, mint volt, és most nem volt a helyzet sajnos. De akkor a 90-es években nagyon jól ment. Van olyan mostani zenekar Romániában, akit szívesen ajánlanál nekünk? Aki mondjuk esetleg még nem annyira híres, de kiemelkedő szerinted? Van egy csomó jó zenekar román szinten. Mondjuk a Dordedu, nem tudom, hogy melyik kategória, szerintem az már az ismerted, nem? Dordedu volt negurásoknak a zenekar, az szerintem egy jó zenekar. Még van egy Gothic nevű zenekar, amelyik nagyon jó, ilyen gotikus, metal stílusú, ez is a 90-es évek elején kezdték ők is. Bukovina. Bukovina egy folk, heavy, black magukat zenekar, akik ismertek hazánkban, vagyis ultra ismertek, és nagyon jó a zenék. A Negura Buncset filozófiájában nagyon nagy szerepet kap a spiritualitás és a természet, és ez a jelenlegi album, a Tao is egy trilógiának az első eleme, ami, ha jól tudom, Erdélyt fogja bemutatni különböző szempontokból. Pontosan. Neked is ilyen nagy szerepet játszik az életedben a természet és a spiritualitás? Neked személy szerint?
Én annyira nem vagyok spirituális, mint a Negro, az biztos. A természetet szeretem én is, hatással van persze. De a színpadon, ahogy előadod a számokat, ez majdnem, hogy sámáninak hat. Ezért kérdeztem, tehát gondolom azért ez egy más elmeállapot. Igen, ez picit, mint előbb mondtam, grindbotban egy a helyzet, aztán lejövünk, átcseréljük a ruhákat, aztán mikor felmegyek újra a színpadra, egy teljesen más ember vagyok, teljesen más hozzáállással állunk neki koncertnek. Lehet általánosságban kijelenteni, hogy melyik országban vagy melyik területen a legnépszerűbb az ilyen zene? Most, hogy hol népszerűbb ez a zene, ezt nem tudom megmondani, de például Franciaországban játszottunk tavalytól előtt, és 10 nap múlva is fogom megtenni a Franciaországban. Ott én nem tudtam, hogy ennyire népszerű ez az underground, folk, black, ott nagyon sok ember eljött, és én őszintén bevallva nem tudtam, hogy ténylegesen Franciaország ez egy metal ország, tehát ennyi rocker van és ilyen jó a hozzáállás. Ott nagyon népszerű a Negro Project. És sőt a grindok is. Ott onnan kaptuk a legtöbb like-okat, ott adtuk el a legtöbb CD-t, dolgot. Nem tudom én. Mi az, ami téged inspirál? Hova mész ihletért? Hova megyek ihletért? Azon, hogy éjjel szoktam írni dalokat, úgy általában mindent, és nem tudom, lehet, hogy az álmatlanság. Nagy részt a daloknak úgy voltak írva, hogy nem tudtam aludni. Rám jött a depresszió, valami, és akkor elkezdtem, és szerintem ez van a legnagyobb hatása a zenében. Amikor nem zenével foglalkozol, akkor mit csinálsz? Zenélek. Nincs olyan, hogy nem foglalkozok zenével. Mióta negurázom, most már 2,5 éve, 3 éve, nem igazán van munkahelyem, nem lehet kettőt csinálni, és 100%-ot csak zenét írok, van több projektem, nekem ez az élet, zeneírás, meg a koncertek persze. Hogyha nem lennél zenész, akkor mivel szeretnél foglalkozni? Ez egy jó kérdés. Nem lennék zenész, azt hiszem, hogy egy jó apa lennék. Családdal foglalkozni. Szerintem grafikával, de nekem grafikus a mesterségem, mondjuk úgy. Szerettem is, szeretem most is, csak épp most nincs elég. Miket hallgatsz manapság, milyen zenéket? Nagyrészt retro dolgokat. Queen, ilyenek. Picit az van, szeretem a metal zenét, imádom. Metalos vagyok. Csak ilyen 3-4 hónap turné után hazaérek, akkor akármi, csak ne ordítson. Legyen valami kellemes. Sok elektrozenét hallgatok, sok Depeche Mode-ot. Ákost, hol az a bazár. Emlékszel, hogy mi volt az az első szám vagy zenekar, aki elindította rock és a metal sötétos végén? Azt hiszem, vagyis az biztos, hogy az első lemez, a Death-től a Scream Bloody Gore. Scream Bloody Gore a Death-től, az volt az első lemez, akkor wow, Istenem, kész ez. Ez a zené. Na, ez volt 88 messze. Azóta metalos maradtam, de egész életemben kevertem a Depeche Mode-dal. Melyik kedvenc zenekarodban szeretnél zenélni, hogyha választhatnál egyet? Na, ez nagyon jó kérdés. Csak az a baj, hogy akármelyik kedvenc zenekaromat választanám, egyikben sem volnák elég jó. Mint énekes, mint ordibáló, tag, mit tudom én. Na, még elmegyek, de ilyen énekesnek nem igazán. Szerintem a Depeche Mode az volna.
Legalább egy koncert végig. Hogyha részt vehetnél egy időutazáson, akkor megtennéd? Szerintem igen. És hova szeretnél menni? Vagyis mikorba? Szerintem a jövőben. Mert? Ez is biztos. Mert a múlt az már olyan, amilyen, de a jövő az szerintem sokkal érdekesebb. Azt tudjuk, hogy a Negura Buncsetnek ugye van most ez a trilógia, Igen. tehát most ezzel fogtok foglalkozni. És a Grindcore-tal mi a helyzet? Tehát a jövőre mik a tervek a turné után? A terv szerint, mikor hazaérünk június közepén, elkezdjük felvenni az új Grindcore-ot, az új lemezt. Meg van beszélve a stúdió, hangmérnök. Remélem, hogy most nem 4 évet tart még stúdió munka. És szeretnék szeptember-októberben van egy amerikai turnénk, oda is megyünk a Grindcore-tal is, és addigra be szeretnénk fejezni, és oda kiadni a lemezt. Vagy most mi saját magunk adjuk ki, akkor is inkább megmegyünk egy új lemezzel. Mert ezek a dalok jók, nem mondom, hogy én dalaim szeretem őket, csak már eléggé régiek. Hát hajrá! Légy szíves, sorold fel minden idők 5 legjobb albumát. Jó kérdés. Biztos a Songs of Faith and Devotion a Depeche Mode-tól az egyik. A második a Bonzától az 1984. Aztán van egy olyan, hogy Cure is. De ettől a Spiritual Healing. És az Anathemától az Alternative Form. Hát akkor egy utolsó kérdésem maradt. Mit üzensz a rajongóknak? Azt üzenem, hogy próbáljanak kitartani a kedvenc zenekarunk mellett. Mert szerintem csak így tudnak a zenekarok fejlődni, és tovább is fennmaradni. Hogyha a közönség nem jön a koncertekre, nem veszi meg a lemezeket, pólumokat, mint tudom, akkor a zenész nem tud megélni, nem tud alkotni, nem tud stúdiózni, nem tud csinálni. Szóval, hogyha ténylegesen szeretsz valakit, vagy zenekart, akkor próbálj kiállni hosszú távon. Szép végszó volt, köszönjük szépen! Én köszönöm, mi köszönjük. És akkor további minden jót kívánok! Köszönjük a lehetőséget.